A számos hazai és nemzetközi elismertséget magáénak tudó Ability Park a Motiváció Alapítvány megrendelésére egyedülálló fogyatékosügyi fesztivált szervezett december első hetében. A fesztivál kiemelkedő eleme az a köztéri Mikulás akció volt, amelynek során kerekesszékes, vak és siket Mikulások egyetemista krampuszok társaságában járták a belváros köztereit és az állami, valamint az üzleti szféra közszolgáltatást nyújtó intézményeit. Az Ability-nek az az alapelve, amivel annak idején elkezdte a működését 2003-ba, hogy a fogyatékos emberekről szóló információkat a lehető legegyszerűbben, legközérthetőbben, játékos formában tudja bevinni a köztudatba, az működött ebben a fesztiválban, tehát a Mikulás akciónak a szellemisége, az tükrözi az Ability Park játékokaiban megjelenő szellemiséget. Ahhoz, hogy hiteles legyen, ahhoz szükség van arra, hogy a fogyatékos emberek maguk vegyenek részt ebben, és az Ability Park munkatársi gárdája ebben élen tud járni. A fesztiválnak az egyik része az egy utcai akció volt, egy Mikulás akció, aminek keretében az Ability Park munkatársai és a Motiváció Alapítványból érkező munkatársak közösen helyszíneket látogattak meg az 5., 6. és 7. kerületben, intézményeket, orvosi rendelőket, postát, bankot, színházakat, éttermeket. Nézték az esélyegyenlőségi törvény betartását, az akadálymentességnek a jelenlegi állapotát, illetve hogy milyen hozzáállással vannak a fogyatékos emberek foglalkoztásához, vagy a fogyatékos embereknek nyújtott szolgáltatásokhoz. A fesztivál másik része az pedig egy kulturális eseménysor volt. Kedden volt egy siketkocsma, aminek keretében volt jelnyelvi színház, utána jelnyelvi karaoke, és hát volt egy olyan pult, ahol siket kiszolgálók voltak, ami ez a Hallatlan Alapítvány elkészítette azt a kisfilmet, amivel lehetett mindenki számára egyértelműen jelben kérni a sört, a bort, a kávét, ki mit akart. Én nagyon büszke vagyok a siketkocsmára. Gondolom, hogy az, hogy teltházat tudtunk ott csinálni, az, hogy olyan siketeket tudtunk megmozgatni, akár az időseket, akár a gyerekes családokat azzal, hogy színházba jöhettek, az egy nagyon nagy eredmény. Az látszik, hogy ennek a programnak biztos lehet folytatása. A Virgács számláról ugye azért volt, mert ugye nagyon egyszerűen úgy működött a történet, hogy a Mikulásnak öltözött csoportok Mikulásként is viselkedtek, tehát akik az esélyegyenlőséget betartották, ott ajándékot adtak, és akik viszont rossz gyerekek voltak, ott virgácsot adtunk. A Virgács számlálónak a teljes létszám, vagy a tényleges számadata az azért csalóka, mert az intézményekben adtunk végül csak virgácsot, illetve ajándékot. Tehát például az, hogy a parkolási részen 560 autót néztek meg, amiből 80-on volt egyébként mozgássérült igazolvány. Ez egy néhány utcányi területen. Azt gondolom, hogy a magyarországi fogyatékosok létszámához képest erősen felülreprezentált az, hogy ennyi mozgássérült igazolvány van. Tehát tudható az, hogy ennek körülbelül a fele az visszaélésre utal. Ugyanígy a tömegközlekedésnél az akadálymentes, alacsony padlós járatoknak a menetrend szerinti közlekedés, hogy tényleg akkor jönnek, amikor ki van írva, illetve hát azok a félmegoldások, amivel mondjuk a metrónál találkoztak, hogy egy vagy két helyszínen van lift, de hát egyes helyeken, ahol beígért lift volt, ott például egyáltalán nem volt, és mondjuk a diszpécser föntről szólt le a lenti metróállomásra, hogy az állomás területén lift nem működik. Így egy picit csalóka az eredmény, nagyjából 60%-nyi virgács és 40%-nyi ajándék jutott. De a 40% az egy nagyon nagy előrelépés mondjuk az elmúlt évekhez képest, hogy ennyi helyen és főleg az üzleti szektorban már nagyon kedvező változásokat tapasztalhatunk. És hát ugye egy fesztiválnak mindig a látványos eredmény az, ami abban az egy hétben történik, de én azt gondolom, hogy sokkal fontosabb, hogy az előkészítés során nagyon sok helyszínnel, nagyon sok alkotóval tudtunk beszélni, és az látszik, hogy a fogyatékos emberek kultúrájában, ennek a bemutatásában, a fogyatékos emberekkel kapcsolatos kulturális tevékenységekben, rendezvényekben van még lehetőség, van ebbe az irányba van nyitottság a helyekben, tehát az látszik, hogy folytatni lehet ezt a megkezdett utat, és ez azt jelenti, hogy talán nem kell mindig ilyen Mikulás vagy esélyegyenlőségi alkalmakat keresni arra, hogy a fogyatékos emberek társadalmi integrációjához a kulturális eszközöket minél gyakrabban igénybe vessük, akár folyamatosan. Ebbe az egy hétben nem fért bele mindenki, ez biztosan garantálja azt, hogy a jövő év folyamán, illetve folyamatosan tudjon megjelenni egy-egy újabb kulturális rendezvény, és az Ability Park a saját tevékenységi körébe erősebben tudjon hangsúlyt fektetni arra, hogy kulturális rendezvényeket, megjelenéseket is szervezzen.